Jó reggelt, sziasztok! Egy picit még várok. Remélem jól vagytok. Azt látom, hogy nagyon szépen tavaszodik. Nagyon szeretem. Nagyon szépen süt a nap. Oké. Okay. Közben a felvétel is elindult. Szóval, hogyha most majd te visszahallgatod éppen, aki nézed, akkor már a legelejétől kezdve része vagy. Jó. Oké. Nos, hát nagyon köszönöm, hogy újra itt vagytok velem. Azt gondolom, hogy ez egy tök jó felület arra, hogyha van valamilyen olyan elakadásotok, vagy elakadásod a vállalkozásban, ami, amit feloldva már is egyről a kettőre tudsz lépni, akkor szerintem tök jó, hogyha ezzel élsz, vagy ezzel éltek ezzel a lehetőséggel, és egy kicsit előre tudjátok mozdítani a, a vállalkozást. Szerintem sokszor elég csak egy apró löket az utunk során. Jó, hát nagyon köszönöm a kérdéseket. Nagyon jó kérdések érkeztek, és hogyha menet közben, akik itt vagytok velem most élőben, hogyha bármilyen kérdésetek lenne itt most ebben a fél órában, akár az elhangzottakkal kapcsolatosan, akkor ezt nyugodtan írjátok be a chatbe. Jó, akkor vágjunk is bele. Az első kérdés az volt, hogy mit lehet csinálni akkor, amikor egy ingyenes helyzetfelmérő konzultáción sorozatban nem jelennek meg az érdeklődők. Itt most azt írtad, hogy 30 jelentkezésből 5-en jelentkeztek. Andi, ugye ezt te tetted fel, nagyon szépen köszönöm ezt a kérdést, illetve még ezt is írtad, hogy úgy gondolom, kiküldött levelek után látják, hogy komoly a téma, nem a megszokott tingli-tangli, és vagy inukba száll a bátorságuk, vagy nem akarják a program idejét magukra fordítani, de megoldásom nincs rá. Hát először is nagyon köszönöm, hogy ezt ilyen transzparensen megosztottad. Úgy vélem, hogy ebből nagyon-nagyon sokan mások is fognak tudni tanulni. Több észrevételem van, és akkor szerintem menjünk ezen végig, mert ez a probléma az nem egyedi. Tehát amit én látok, nagyon sok alapvetően, hogyha mondhatunk egy ilyen nagy kategóriát, bár nem annyira szeretem, de a segítő vállalkozók körében ez egy jellemző probléma, és sokan találkoznak vele. A tapasztalatom az, hogy ezek az ingyenes helyzetfelmérők, bár ugye nem ismerem úgymond a kommunikációdnak a részleteit, és azt, hogy ezt hogyan tálalod, de a tapasztalatom az, hogy ezek az ingyenes helyzetfelmérők alacsony elköteleződést keltenek, sokan impulzusból jelentkeznek, lehet, hogy pont ezt tapasztalod te is, hogy 30-an jelentkeznek, tetszik a téma, oké, csettintésre igazából nincs veszteni valami, jelentkezem, semmilyen kockázatuk nincsen, és semmilyen következmény nincsen, főleg abban az esetben, hogyha ezt a problémát nem érzik annyira égetőnek, akkor valószínűleg nem is állnak ebbe úgy bele. Nos, és amit itt szerintem fontos
látni, hogy, hogy itt nem az a kérdés, hogy mennyire komoly a téma, amivel te foglalkozol, mert ez egy valid téma, tehát ez hogyha ennyi jelentkezés van, akkor ők már úgymond validálták a te témádat, és láttam a weboldaladat is, tehát nagyon régóta vagy jelen a piacon. Szóval ami az én gondolatom az az, hogy nem azért nem jelentkeznek, mert ez nem fontos téma, hanem jelenleg ezen a ponton nekik úgymond nem fáj ez a kimaradás. És egyébként azt is érdemes itt végig gondolni, vagy így behozni, hogy amikor egy folyamatban gondolkozunk a vállalkozás építésében, akkor mindig a következő lépésre kell motiválni a potenciális ügyfelet, vagy a potenciális vásárlót. Ez azt jelenti, hogy kezdve azzal, hogy felkeltjük az érdeklődését a témánk iránt, akkor ugye arra motiváljuk őt, hogy valamit csináljon, mondjuk kapcsolatba lépjen velünk, bekövessen minket, letöltsön valamilyen ingyenes anyagot, részt vegyen valamilyen ingyenes eseményen, és minden egyes lépésen ezt követően, addig, amíg ügyfelünk lesz, csak a következő lépésre kell őt motiválni. Ez pont olyan, mint a könyvnél. Az egy dolog, hogy eladják a könyvet neked, valamilyen reklám, vagy valamilyen figyelemfelkeltés segítségével, de gyakorlatilag a könyvet el is kell olvasni, és ezért van az előszó és a bevezetés a könyvben, hogy felkeltse az érdeklődést a könyv iránt, illetve a borítója is ugye ezt a célt szolgálja, és ennek révén újra felkelti az érdeklődést, és valójában újra eladja a könyvet neked. Szóval mit tudsz tenni ilyenkor? Egyrészt szerintem egy megfontolandó, hogy már a jelentkezéskor szűrjél, tehát akár amikor valaki jelentkezik, nem tudom, hogy nyitott kapukat döngetek el, tehát nem látok rá a folyamatod részleteire, és ezért mondok sok mindent, és talán ez másoknak is segítség, aki most itt hallgat minket. Egyrészt, tehát a jelentkezéskor érdemes lehet egy szűrést, egy előszűrést csinálni valamilyen űrlap segítségével. Egy 3-5, maximum 3-5 olyan kérdést tegyél fel, ami szűri a komolyságot, és aki erre nem válaszol, az egyszerűen, hogy mondjam, tehát ennek mindenféleképpen a kitöltésnek előfeltétele legyen, a kitöltés előfeltétele legyen a megjelenésnek az ingyenes helyzetfelmérőnek. A másik gondolatom az az, hogy mi lenne, hogyha fizetőssé tennéd, még hogyha jelképesen is, adott esetben ez levásárolható lehet a program árából, tehát beszámítod. Ezzel hangsúlyozod és kifejezed azt, hogy a te időd is számít, és ezzel egy picit, hogy mondjam így, jobban fájdalmassá teszed azt, hogyha valaki nem jelenik meg. Garantálom, hogy nőni fog a megjelenési arány. Akár az is segítség lehet, hogy rövidítsd az időzítést, tehát hogyha az időpont az legyen minél közelebb, tehát hogyha megnyitod a naptáradat, feltöltöd időpontokkal, akkor egy 48-72 órán belül legyenek ezek az időpontok, és hogyha azok feltöltekeztek, megteltek, akkor utána nyiss újat. Az is kérdés, hogy ilyenkor küld esetleg naptárbejegyzést a rendszered, ami automatikusan a látogató, vagy a potenciális ügyfél naptárjába is bekerül. Hogyha egyébként van arra kapacitásod, és mondjuk előre, akár hosszabb távra, de előre megbeszéltek időpontot, tehát mondjuk egy 7-10 napra, mégis
erre kerül a sor, akkor érdemes felhívni őket előzetesen, és újra átbeszélni, hogy megfelelő az időpont, és hogy számíthatok-e arra, vagy számíthatsz-e a megjelenésére, hogyha esetleg neked erre most nincs kapacitásod, akkor akár egy virtuális asszisztens segítségét is lehet erre kérni, erre a feladatra. És amin még gondolkoztam, az pedig a pozícióváltás. Tehát válts pozícionálást adott esetben, és ne ingyenes a helyzetfelmérés néven kínáld ezt, hanem például első lépések a stresszmentesebb hétköznapok felé, 30 perces konzultáció keretében, vagy 30 percben térképezzük fel azt, hogy jelenlegi életkörülményeid mentén, de hogyan tudnád egy picit stresszmentesebbé tenni a hétköznapokat. Ennek ugye a szakmai részét ezt te látod, de az is lehet, hogy ezt az ingyenes helyzetfelmérő megnevezést cseréled ki egyszerűen, és már is egy más pozícionálása lesz ennek a történetnek, és ami még felmerült bennem, hogy érdemes bármikor, amikor eladunk, vagy újra eladunk valamit, ez lehet egy konzultáció, vagy lehet egy program, egy könyv, egy ingyenes anyag, akkor ezt érdemes ajánlattá alakítani, tehát, hogy gondold végig azt, hogy hogyan lehet ez egy értékadó ajánlat, ez az 30 perces konzultáció a potenciális ügyfeled számára. Remélem, hogy segített. Hogyha pedig további kérdésed van, akkor a következő alkalommal nyugodtan tedd fel. Jó, akkor szerintem menjünk a következő kérdésre. A táblázatban ez a harmadik kérdés volt, és majd a másodikat tenném a végére. Nagyon-nagyon tetszettek ezek a kérdések, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy ennyire bátran ezt felvállaltátok, mert ebből mindannyian sokat tanulnak, sokat tanulunk, és a többiek is sokat tanulnak, azok, akik most nem mertek feltenni kérdést. A kérdés az így hangzik, hogy a tartalom pilléreim mentén érdemes beosztani a hetet, hogy egy héten mindhárom pillérre legyen valamilyen poszt, vagy ennek nincs jelentősége, illetve ezen belül meg tudunk-e különböztetni tartalomtípusokat, edukáló, inspiráló történet, stb. Itt is érdemes ezeket váltogatni. Amikor tartalomtervet készítünk, ezt érdemes előre fixálni, tervezni, hogyha igen, akkor milyen kategória mentén nem vagyok biztos benne, hogy jól kategorizáltam az zárójeles részt. Tehát nagyon köszi, hogy ilyen részletesen leírtad, és behoztad ezt a témát, mert ez egy visszatérő téma, ami aztán egy ponton már problémává válik, úgyhogy ezért próbálom leegyszerűsíteni ezt a kérdéskört, és azt arra rávilágítani, hogy az első és legfontosabb lépést te már megtetted. Tehát itt valójában az a legfontosabb lépés, hogyha neked a közösségi média, a tartalomgyártás az egy ügyfélszerző stratégiai lépés. Tehát, hogyha ez az, ami neked számít, hogy legyenek ügyfeleid, akkor az első és legfontosabb lépés, hogy jelen legyél. Szóval gyakorlatilag te már teszed azt a legfontosabb dolgot, és lépést megteszed, ami ahhoz kell, hogy jöjjenek vásárlók, jöjjenek ügyfelek. Hiszen, hogyha látnak és visszatérően találkoznak a neveddel, akkor mondhatni nagyobb esélye van annak, hogy bevésődsz a fejükbe, és azért inkább azt járnám körül, hogy mi kell ahhoz, hogy bevésődjünk az emberek fejébe, és hogy ez miért fontos. Azért fontos, ez kezdem ezzel, hogy bevésődjünk az emberek fejébe, mert hogyha felmerül valamilyen probléma az életükben, akkor mindig ott fogsz motoszkálni az ő fejükben, mert pontosan tudni fogják, hogy te milyen problémára adsz megoldást. És ezért nagyon lényeges, hogy világosan kommunikáljunk arról, hogy mi miben tudunk segíteni.
és hogy ehhez mi kell, ehhez a rendszeres jelenlét kell, tehát az, amit valójában most is csinálsz, és hogy ezen belül hogyan alakítod a kommunikációdat, az már egy következő lépés. Igazából, amit én szoktam javasolni, az az, és amire te is utaltál, hogy legyen 3-5 olyan tartalom pillér, ami a te értékajánlatodhoz, ami a te, hát kvázi küldetési nyilatkozatodhoz kapcsolódik. Tehát mi az a 3-5 olyan altéma, ami megtámogatja azt, hogy az oldalamra látogató azt gondolja, amit én azt szeretném, hogy gondoljon rólam. Tehát képviselje az a 3-5 téma az értékajánlatomat és a küldetésemet, így megtámogassa alulról. Mondok egy példát, hogyha te mondjuk táplálkozás tanácsadással foglalkozol, akkor, és mondjuk az a célod, hogy és mondom a legegyszerűbb példát, hogy az odalátogató mondjuk fogjon 10 kilót, vagy hogyha az a küldetésed, hogy azt szeretnéd, hogyha a családanyák harmonikusabban, önmagukkal elégedetten tudnák a hétköznapokat menedzselni, akkor érdemes végig gondolni, hogy mi az a 3-5 kapcsolódó téma, ami ezt megtámogatja. Tehát például, hogyha mondjuk fogyásról van szó, akkor a 3-5 téma mondjuk egészséges táplálkozás, akkor egészséges szokás kialakítás, vagy új típusú szokás kialakítás, és mondok még egyet, mondjuk az önfegyelem, és akkor érdemes végig gondolni, hogy mik azok az altémák, amik ezekhez a fő témához kapcsolódnak. Talán ezzel így jól látható, vagy jól érzékelhető az, amire gondolok. Mert itt ez a lényeg, hogy veled összekapcsolják ezt a témát, és hogy valójában ezt milyen kategóriák mentén osztod meg, hogy edukáció, inspiráció, történetek, sales. Igen, vannak olyan szakértők, akik ezt képviselik, hogy akár így is meg lehet osztani a tematikát, hogyha neked a gondolkodásodat azt segíti, hogy ezek a pillérek, ezek az iránymutatások, ezek így jobban rendszerbe terelik a gondolataidat, akkor ezt bátran használd. Viszont, hogyha egy ponton túl azt érzed, hogy ez már egy feszes keret, akkor mert az is előfordulhat, hogy ezek a kategóriák nem mindig szolgálják ki az adott tartalmat. Tehát nem biztos, hogy egy adott témához, egy adott tartalom pillérhez mindegyik kategóriában találsz történetet, vagy találsz valamilyen hozzá kapcsolódó gondolatmenetet. Szóval ez egy picit feszes keret, hiszen nem tudsz minden témát ennek mentén kivesézni, de alapvetően szerintem nem is kell, hiszen a legfontosabb dolog az az, hogy jelen legyél, és azt a témát képviseld ilyen-olyan ágak mentén, amiben te értéket szeretnél nyújtani, és amiben te szeretnéd vagy a követőidnek az életét jobbá tenni, és a potenciális ügyfeleidnek az életét jobbá tenni. Szóval a lényeg, hogy jelen legyél, és találkozzanak a te témádhoz kapcsolódó tartalmakkal. És hogy ezt milyen módon adod át, esetleg eltolódsz egyik vagy másik irányba, tehát hogy a te felületeden inkább edukációs tartalmakat osztasz, meg inkább inspirálni szeretnél, ez pedig teljesen rajtad múlik, és itt jön képbe szerintem az, hogy mit szeretnénk láttatni magunkról. Tehát itt nagyon fontos behozni a személyes márkát, és egy tudatos személyes márka építés vonalat, mert neked lehetőséged van arra, hogy azt láttasd, és azt érd el, amit szeretnél, hogy lássanak, és hogyha ehhez a célhoz az illik jobban, hogy te inkább edukációban kommunikálsz, akkor bátran told el ebbe az irányba, hiszen alapvetően ez egy közösségi média felület, itt
kapcsolódni szeretnénk, és az, hogy mi mentén szűröd a te potenciális ügyfeleidet, mi az, ami számodra fontos, a te vállalkozói célodhoz mi az, ami legjobban illeszkedik, ez abszolút rajtad múlik. Szóval én ezeket hoznám be ide, hát remélem, hogy ez segített, és kaptál választ. Hogyha van kedved, majd jelez vissza te is erre. Itt a lényeg, hogy alapvetően szeresd, amit csinálsz, és téged támogasson, hogyha téged azt támogat, hogy jobban szereted, hogyha keretben vannak, és rendszerbe tereled a tartalomgyártást, akkor érdemes annak mentén, amit te is vázoltál. Én egyébként egy Excel táblázatban szoktam ezt csinálni, és fel vannak írva az Excel tábla egyik oldalára, hogy milyen témák mentén szeretnék kommunikálni, és előre meghatározom, akár volt ilyen időszakom, hogy egy hónapra előre is betábláztam azt, hogy melyik nap miről szeretnék kommunikálni, és ez tök jól irányba terelte a tartalmaimat. Úgyhogy remélem, hogy segített neked is ez a válaszom. Na, és akkor nézzük az utolsó kérdést. Ez pedig, igen, most indítom a vállalkozásom, és úgy érzem, hogy félelmek vannak bennem. Félek attól, hogy nem lesz ügyfelem, mit tanácsolnál. Nagyon köszi a kérdést. Szerintem ez nagyon valid. Megpróbálom kihámozni belőle azt, amire itt gondolhattál. Azt gondolom, hogy tehát ha már ezt a kérdést megfogalmazzuk, akkor ez már egy komoly bátorságra mutat, hiszen tök jó, hogy felismerted azt, hogy van egy pont, és ahol benned félelem keletkezik. Ez egy teljesen normális dolog, főleg akkor, hogyha még korábban nem csináltál ilyet, és ez egy új helyzet, és hogyha új helyzettel találjuk szembe magunkat, akkor ez egy teljesen természetes reakció. A félelem az nem deklarál, és nem von maga után eredményességet, ezt nagyon fontos tudni, hiszen ilyenkor bekapcsolhat szerintem az elme egy programja, hogy úristen, hogyha én félek, akkor majd ezt fogom bevonzani. Szerintem ez nem így van. Ez egy normális reakció, tehát nem jelenti önmagában azt, hogy nem lesznek ügyfeleid. Mit tanácsolnék neked ebben a helyzetben, hogy ne arra a kérdésre fókuszálj, hogy lesz-e ügyfelem, hanem arra, hogy ma megtettem-e valamit azért, hogy legyen ügyfelem. És ez a más perspektíva, ez téged is egy cselekvő helyzetbe hoz, és a gondolkodásodat egy aktivitásba állítja, és rá fogsz jönni arra, hogy te tudsz tenni annak érdekében, hogy legyen ügyfeled. A második dolog, amit tanácsolnék, hogy tök fontos az, hogy helyesen értékeljük azt, ahol vagyunk. Tehát én valamennyi vállalkozásomnál ebbe belecsúsztam, lehet, hogy téged ez nem érint, vagy titeket nem érint, de én mindig azt gondoltam, hogy sokkal előbb épül fel a vállalkozásom ahhoz képest, amikor ez felépült, és amikor azt éreztem, hogy na jó, szuper, most akkor vehetek egy nagy levegőt, mert elérkezett a vállalkozásom egy szintre végre, és onnan akkor jöhet a következő szint. Szóval az elején valószínű, hogy nem egy hatalmas megrendelés, áradat és ügyféltömeg jelentkezik, de legyen így persze, tehát ezt nem akarom így előre kimondani és meghatározni, de az is előfordulhat, hogy az első megjelenéseidnél, az első ajánlatoknál egy nagyon csendes reakció történik, tehát kevés reakció, vagy néma csend, olyat is láttam már,
és én magam is tapasztaltam, hogy az első ajánlatomnál egy vásárló volt, vagy semennyi, tehát hogy ezek tök valid dolgok, és az fontos látni, hogy elképzelhető, hogy összességében a vártnál lassabb lesz az indulás. És ez ne rettentsen el téged, ne érezd azt, hogy te valamit rosszul csinálsz, egyszerűen van egy felfutási ideje, van egy evolúciója a vállalkozásunknak, és hát meg kell tenni azt a munkát, ami azt eredményezi, hogy neked lesznek ügyfeleid, vagy vásárlóid. Ami szerintem segíthet ilyenkor, hogy arra fókuszálsz, hogy megkeressem az első 3 fizetős ügyfelet. Tehát, hogy egy racionális keretbe teszed az elvárásodat, szerintem ez kapcsolódik az előző ponthoz, tehát, hogy ne azt tűzd ki, hogy legyen meg az első 100 vásárlóm, ez lehet egy középtávú elképzelés, egy középtávú cél, de a rövid távú, főleg, hogyha még teljesen nulláról kezdesz, akkor szerintem inkább reálisabb az, hogy az első 3 ügyfeled legyen meg, amiből aztán lehet építkezni, hiszen az első 3 ügyfélből lesz ajánlatod, ajánlásod, lesz validációd a szolgáltatásodra, termékedre nézve. És hogyha van 3 ügyfeled, aki már fizetett is, akkor ez egy jó kiinduló pont a te vállalkozásodra nézve. Úgyhogy én ezt javasolnám neked, és ami nagyon fontos, hogy nem az a kérdés, hogy félsz-e, mert a vállalkozás építésének valamennyi lépcsőfokában feljöhetnek ezek a félelmek, hanem az, hogy a félelem ellenére is tudsz cselekedni. Nos, hát remélem, hogy ez segített neked is. Hogyha neked is van kedved, akkor nyugodtan majd reagálj, hogy megkaptad-e a választ a kérdésedre. Nos, azt nézem, hogy kérdés nem érkezett. A végére is értünk, úgyhogy én nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem, és köszönöm, hogyha ezt most felvételről nézted, köszönöm az érdeklődésedet, és hogyha van kedved, 2 hét múlva újra tartunk egy ilyen rövid élő bejelentkezést, és küld meg bátran a kérdéseidet, és örömmel válaszolok, hogyha adott esetben nem érkezik kérdés, akkor pedig megpróbálok úgymond rátok hangolódni, és összerakni egy olyan fél órát, ami segítség lehet nektek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és találkozunk 2 hét múlva. Sziasztok!